életük mai jelentős eredményéhez gratulálunk, sikeres, boldog, felnőtt életet kívánunk. A Gábor Áron Gimnázium egészségügyi szakközépiskola dolgozói nevében Juhász és Zadányi Erzsébes igazgató. Szalkovató ünnepségetek alkalmából köszöntök mindjártékba. Gratulálok osztályfőnököteknek, tanáraitoknak, iskolai igazgatóságainak, szüleiteknek. Kívánok eredményes felkészülést, sikeres érettségi vizsgát, és eredményeket szerint szintén valókat. És most Szabó Ágnes, 12. C-osztályos tanuló, szavalata következik. Vitó Zoltán, Hegerin Géza köszöntése, részletes. Amikor felsőbbre az ifjú ember, itt tétre, jóra vágyó értelemmel, mestere keres, kine szavát kövesse, s ne szálljon névvel hatalom már egy se. Jó sorsom régi, úgy jöttél elénkbe, s mert tudálatú bennem egyre ült, és ajzatról bűvöltem a szava, a mesterem mi választottala. Jól ígottál, hogy a múltakon lássák, és én fürdét Ádámként vándoroltam, évszázadok ösvényeink keresztül, így fogról fogra azt is megtanultam, s tudom, hogy mit várhatok a jelentől, és sejthetem a jövendő nyitokra. Úgy tanítottál megvetni a rosszat, hogy az igazam oltatatlan vágya, a szép irány is a szívembe dobta. És amikor úgy hozta a sorsot, hogy végigpróbáltak csak ezer foglon, hogy megismerjem, mit jelent a kív, a borzalmak útvesztőségeit. Én akkor is a szabadra figyeltem, és csodás előforrásokra lehetem. És példát is adva rá, hogy bárki lássa, te biztattál folyamatosan. Mondván, hogy egy magát nagyra tudó és sokat tanuló ifjú volt, egyszer még akármit váltam. Hát éppettem én, áldalat tanítvány, úgy szólván mindenre a műtanítvány, ki oly sokáig nem is jelentette, hogy életében mit is jelentette. De sok év alatt nem volt folyamom, hogy nála kívül a gondolatom, ne készült volna arra, a kisé félbe is várt feladatra, mert tudtam jól, eljön egy szép napon, és eléved állva elkámolgalom, hogy az elszállott számos év alatt szavat követve, mint csodáltalak, jó mesteremként és példaképenként, sőt, mindenre tetetet látva eszmény, mint a szülőjét bámuló gyerek, ha túlállott bennem a szeretet, szinte apámnak tekintett bele. És tudtam jól, hogy ama szép napon előtted állva elkámolgatom, hogy hálás vagyok mindegyik kalandért, melynek útján irány és fél szabadmér. Hogy kutatván a múltak titkai, hová képzelet, tudás szárnyai. Bejár az útból tartományai, a történeti és mondai. Az élmény gyűlt, a lélek lányai gyűlt. Tanítsák minket is, hogy érdemes növelni magunkban, ami nemes, és taníts még igazra, szépre, jóra, hogy elbűvöltem, hallgatva a szóra, vonzó példával pusztulóba kövessünk, és boldogok, s még példát is lehessünk az ifjúságot, s a mindeneken győző szerelem. Ezt üzeni, ki reméli nem hívvány, által a szólott számtalan tanítvány. Yeah.
Köszönöm.
Nagy Tibor Ádám, Kai Julianna, Nyeső István, Sipos Péter, de mutatod meg kedves világ nekik azt is, hogy minden gonosz előre egy
annál inkább élvezhetjük a tűzlet. Ha lehet, őrizd meg az irítségtől, és vetteledjük őt a csöndes elektrisztikát. Segíts, hogy megvédjen Istennek. Erősítsd meg őket belülről, hogy állják a udala csapásait, és életbenük a vágyat, hogy újra próbálkoznak, ha még csak sikerben jutnak. Vezesd rá őket, hogy szerintem bánjanak a szelidekkel, és kemény a kemények. Biztosd őket, hogy saját idő képességet kövessék, ne akarjanak, hogy mindenkit meghallgassanak, de felhessék át a hallottakat az igazság szűrőjén, hogy ne vetéssel húzzék el bánkukat. Ne szégyeljen, könnyeket mondani sem. Világosítsd fel őket, hogy a kudarcon és fakadhat dicsőség, a sikertől pedig készség felség. Okosítsd őket, hogy megvessék a cinizmus, de óvakodjanak a mélyes mázasságtól. Figyelmeztesd őket, hogy eszüket és testi erejüket a lehető legjobb állam értékesítsék. De semmi pénzért ne adják el szívüket és lelküket. Ne másokhoz mérjék magukat, mivel mindig akadnak náluk nagyobbak vagy kisebbek. Inkább saját eredményeinket igyekeznek túlszállni. Nincs őket arra, hogy időnként érdemes kockáztatni, de eljön a pillanat, amikor káros a felelősség. Világ. Bánjátok címon, de ne kényeztetjük őket, mert tűzben nem tűnik a napsatér. Bátorítjuk őket, hogy rendíthetetlenül vigyenek önmagukban, mert ezzel be is így vezetni valamit. Bizony nem keveset kívánok, világ. De azért próbáljuk, hogy mire viszont. De oly kedvesek ezt a fiatalat, hogy figyelmet. Thank you.
az ölhetett ízében. Kiposztott volt és eltörődött, de még így is szembeszedjük nem egyszer apámmal is. Sosem felejtem ezt el, ha erre visszagondolod, gyomrom ma is remeg. Elszent akaratát, én a vaskezű kovács se törtem el. Most bennem küzdenek tovább, egymással ellen, a világ ellen. S miért? Nem is értem. Szeretetlen, hűtlen, önpusztító, nomád fiókért. Értem. Takács Imre, ki dolgát megtalálja. Nem lehet már beszélni, csak élni, gondolkodni, mint vájár, óvatosan a sorsba lehatolni. Létezik sors magadban, létezik sors közöttünk. Csillag, madár, kiáltás háromszögére föltűz. És része lesz az egésznek önmagad közepében. Eléget a közösség, nekünk érte mégsem. Légy érte múlhatatlan kísérlet, vagy ábra. A legtöbbet cselekszi, ki dolgát megtalálja.
beszélek, kit vonsz, kit taszítod. Halálodik abban a választ. Stúd, így a szó. Határon át, világrészek alatt a mélyben, évezetes gyökere él, és élő fa közös fogja vissza. Csiszolt át hangot, jól vigyázz, gyémának tettél köszönöm sem. Amit kimondtál, elkísér, és visszhangod marad mindörökre. A szóra nyit a rajtadat, néped lelkülődik a fényben. Múltad és jövőt alazás, hiszik és sugárzik a szemében. Szóval szét kincsét, a
gazdagság legyél te magad. Nyűjtszék, ízzék. A szépség legyél te magad. Feledd el mulatságaidat. A végság legyél te magad. Égesd el könnyeid. A bölcsesség legyél te magad. Pazarold el izmaid. Az erő legyél te magad. Olcs ki lábjaidat. A szerelem legyél te magad. Üzd el szánalmaidat. A jóság legyél te magad. Túld fel hiedelmeid. A hit legyél te magad. Törd át gátjaidat. A világ legyél te magad. Vedd egybe életed, halálod. A teljesség legyél te magad. Thank you.
Minden